3-4-5 szemek, vannak egy pici árnyékot, hogyha tesztek rá, lehet látni. És vannak belőle. Az arany. Évezredek óta meghatározza az emberiség történelmét. Az aranymosás ősi mesterségét a világ minden táján őrzik. Ez a különleges fém megbabonázza az embereket. Akár ékszerként, akár értékmentőként használják fel, az arany mindig a középpontban áll. Birodalmak emelkedtek fel, és buktak meg miatta. Mire számíthat az aranymosó? Hol érdemes hozzáfogni? Mi a helyzet a hazai vizeken? Az Alaszkához meg Ausztráliához képest ezek morzsák csak. Mert ezt az Alpokból hozza a Duna. Komoly. Komoly. Mi nagy vagy kicsi? Hát akkor álljunk neki. Ez az, aki írta azt a cikket, N. László Endre. Aranyos autósok, gyertek aranyat mosni. Az volt a címe, és akkor leírta, hogy autóval lehet kijárni, és ott kint a Dunánál aranyat mosni. És hívott bennünket egy találkozóra, az MK-ben, ott valami 80-10-en, azok közül lettünk egy páran aranymosók. És írta, hogy ugye 3-4 g aranyat lehet egy nap kimosni. Hát ugye 3-4 g arany az elég nagy mennyiség, mert ezt én 5 napon keresztül csinálom, az másfél deka arany, ugye? És abból én az egész családot el tudtam volna látni arannyal. Persze ez nem volt igaz, az 5-6 g jöttek össze egy hét alatt. Úgy általában 1-1,5 g tudott az ember kimosni. Nagyon jónak kellett lenni a talajnak ahhoz, hogy én 1,5 g ki tudjak mosni. Az nagyon dús kirakodásnak kellett lenni. Megszereztem, megcsináltam a padokat, kérem szépen, illetve hát az elsőt megvettem, ettől az N. László Endrétől, felszereléseket úgy megvettem, 1500 forint volt, jegyzetfizetét az ott is van, most is 500 forintért. Mikor kezdtük, akkor még megjelent nekünk az arany, az még nagy újdonság volt. Na most az a lavóra, amiben én mostam ki az aranyat, és lögyköltem le a homokot róla, az arany az alján leült. És kérem szépen, ilyen újnyi vastagon az alján ott ragyogott. Ordítani tudtam, de nem volt senki, mert a többiek följebb dolgoztak, hogy gyertek, nézzétek, azt mondja, mennyi arany. Aztán már megszokottá vált, mert hát ugye mindig ott gyűlt össze az alján az arany. Sajnos egyre kevesebb, mert ahogy a bősi erőművet építették, úgy lett egyre rosszabb a hazam. És most már ott tartottunk, hogy fél gramokat tudtunk kimosni. 86-tól kezdve mostam aranyat egész 98-ig. Hát indítatás, ugye, ami 6000 éve szól a történelem, az az aranyról volt. Tanfolyamot tartott szintén egy akkor, aki még mosta az aranyat, és akkor mit tudom én, összejöttünk ott 10 akárhányan, na most a 10 akárhányból 2-en vagyunk, akik abból a tanfolyamból járunk azóta is, és mosogatjuk az aranyat. Úgy nyaranta, tudom én, az a 8-10 alkalommal éppen mikor mennyi időnk van, tavaly nem voltunk egyszer se, vagy itt a fesztiválon voltam csak. Hát ugye indítatás, hát mint az arany általában, csak hát ugye ez ugye az első 1-2 év után rájött az ember, hogy egyáltalán a Dunában mennyi az arany, és hogy mennyit lehet kiszedni belőle, és hát akkor nem járt ilyen szintű személyiségtorzulással a dolog, hogy továbbra is vakon, hanem megmaradt hobbiként, és akkor mindig készülünk, hogy tehát most, ha hétvégén nem megyünk, akkor kéne egy napot dolgozni már, hogy lássuk, hogy mennyi jön össze, mert mondtam, hogy ilyen délelőtt 2 óra, délután 2 óra, ami szokott, hogy na, hogy gyerünk, akkor dolgozzunk
reggel 6-tól, de ez mindig úgy sikerül, hogy akkor ébredezünk a sátorba, hogy nem kellünk még föl. Hány óra van? 9. Hajnali 9-kor te föl akarsz kelni. Hát az úgy kezdődik a napok, hogy palacsintasütőbe rántotta készítése, hogy ezt ugye aranymosolyéknál szokták, és hát ugye ez egész arról szól, hogy aranymosás. Úgyhogy na most a másik nap pecázás. Jó, jó. Nem fázik. Hozzátottam. Mert voltam benne a vízben, a hidegebb. Ott a minden. Igen, én már Igen, mostam igen. Bodakon aranyat, Ja. itt vannak ebbe. Ekkoráka. Tök jó. Én már mostam Bodakon aranyat. 2 éve, 3 éve volt ott, azt hiszem. Tavaly előtt. Nem a végtermékről szól a történet, meg itt a meggazdagodás, meg semmi. Ez már csak tényleg hobbi szinten, hogy fú, csináljuk, jaj, de szépen csillog a pad, jól néz ki. Hát ez az aranymosás is ugye, mint említettem, ez fordítottan arányos a bevitt pénz a kihozatallal. De hát a hobbinak az ember hadd engedjen már meg annyit. Az elején, mikor az ember úgy belelendült, mint általában, mint minden újba, hogy fú, akkor na mostan, de ugye rá kellett jönni, hogy ugye dunai aranyszemek, ezek nem Klondike aranyrögreiről szólnak, hanem itt az apró porszerű beintés alakjában. Szóval itt a morzsákért harcolunk. Na kérem, így néz ki a Duna homokja. Akkor, amikor megkeresik és megtaláljuk ezt. Ez biztos, hogy tartalmazott aranyat. Ezek, ami itt van. Ez majd lett kimosva? Ez igen, így néz ki, ami a Dunából kijön, ilyen apró. És hogy választja ki lenne? Ez higannyal van utána összegyúrva. Igen, és Igen. akkor a higanyt már Elégeti? ugye... Tessék? Felforralja? Nem, hát az ki van sajtolva a higany belőle, Igen, azt át kell és akkor sajtolni. utána van elpárologtatva a higany belőle, és akkor utána hegesztőpisztollyal van összeolvasztva, és akkor lesz belőle akkora, amekkora. Itt helyileg, itt mossa, vagy hol? Vagy van egy helyen? Nem, én ácsra járok, ez ácson lett, itt csak az, hogy a homok is úgy lett ácsról hozva, csak most éppen a szivattyú meggondolta magát, de hogy így néz ki, ami a Dunából kikerül arany, amit már lehet látni. Most naponta mennyit tud megcsinálni? Azt mondom, Változó? hogy fél gram alatt, mert ádegy, hogy a homokban sincs annyi, meg egész nap hallgatni a szivattyú zörgését, ilyen 0,3-0,5 gramban lehet. Az durván ilyen 3-4 mm-es átmerőjű golyó, mire össze van öntve. Úgyhogy ez itt ilyen anyagiakkal, ez ilyen fordított arányosság áll fönt. Jó, most már, ha így persze, hogy ez üzemanyag nem termelik ki, amit megtek ki most, nem? De akkor ahhoz be kéne, hogyha lehetne azt üzemanyag nélkül is, mert vödrözgetni rá a padra a vizet, de ahhoz bent kell állni a vízbe. És akkor onnantól kezdve már valahogy mégse olyan jó az aranymosás, mikor hideg van. Nagyon jó pofa. Na most akkor menjetek el innen. Mindenhol lehet ilyent? Nem. Azért vannak a part bizonyos szakaszai, mert iszabban nem rak le. Ismerni kell a Duna partját. Kérem szépen, az aranynak 3 jellemzője van a Duna fövenyében. A kvarc, a vörösgránát és a magnetit. Kvarc az maga a homok. Ha sok a vörös a homok és a magnetit, akkor biztos, hogy sok arany is van. Azon a helyen, ahol ilyet lát az ember, ott nyugodtan neki kezdhet. Hát kell egy lapát próbát csinálni, ami azt jelenti, hogy azzal a lapáttal, amivel összegyűjtöm az anyagot, merítek egy olyan liternyi anyagot, és azzal lemegyek a Duna partjára, és ott elkezdem mozgatva áztatni. A homok és a vörösgránát, meg a magnetit, az könnyen lemegy, az arany viszont súlyánál fogva a lapátnak ebben az aljában összegyűjt. Látjátok, hogy akkor ott vannak a szemek, meg ott is, hogy figyelj, nincs itt az a tejfölös pohár, vagy sörös pohár, mert akkor abba bele És akkor ezt vinnénk haza, és ezt raknánk. Hát ezzel már nagyon nincs mit kimosni, tényleg csak az, hogy barna tányérra rárakjátok, akkor abba vannak szemek. Ez tulajdonképpen ilyen milligram tömegű. Milli? Hát, ha igaz, amit írnak róla, hogy az átlag szemcse nagysága, ugye ez a 0,1 század.
gram. Magyarul 100 000 szemcséből lenne az 1 gram. Most amikor lemostam, teljesen lemostam róla a fölösleges segédanyagokat, akkor ott marad a színtiszta arany, és azt meg kell számolni. Ott az elválasztó, hogy hívják, akkor két oldalán rakódik le, és ha 40-50 szemet tudok számolni, akkor már érdemes ott dolgozni. Én bizony mondhatom azt, hogy számoltam 500 szemes lapátpróbát is. Ami azt jelenti, hogy rettenetes dúsan volt benne az arany. Mostam is akkor 7-8 grammot a 4-5 nap alatt. Volt olyan. Sőt, volt egy barátom, a határőrségnél, egy főtörzsőrmester, aki mindig mondta, hogy menjek le annak a félszigetnek a végére, ott tiszta lila az egész. Hát én sose jutottam el odáig, de egy barátom az eljutott oda, és egy nap 8 gram aranyat mosott ki. És 2 nap is dolgozott ott, vagy 3 nap dolgozott ott, úgyhogy nagyon dúzsákmánnyal tért haza. Hát én akkor már nem mostam aranyat, és hát ott se rakodott már ki több, mert hát ugye akkor már működött az erőmű, de ő lement oda, és hát ő azóta már nincs az élők között. Fiatalabb volt nálam jóval, legalább egy 15-20 évvel. Ha én elmondom így hirtelenjében, hogy én mind mentem keresztül, jött a front, akkor vissza kellett mennem. A szertiszti iskolán voltam akkor, és oda kellett visszamennem. De november végén, decemberben az egész tanfolyamot, tiszti tanfolyamot átvezényelték a Szent László hadosztályba. És ott vettettek be bennünket Helenba fölött, Ipoly Szalkánál. És ott én hadifogságba estem. Aztán Szobon keresztül elvittek Vácig, a váci fegyházba zártak be bennünket, ott voltam parancsnok 1 hétig, akkor jött utána a századosom, a főhadnagy, aki a századunkban volt, szintén Szent Lászlósok jöttek utánunk, aztán onnan elvittek bennünket gyalogosan, Aszódon, 60-on keresztül, ahol születtem és ahol éltem, ahol iskolát végeztem, kérem szépen, és amikor a 60 közepén jártam, akkor jött velem a nagybátyám szembe. Úgyhogy értesíteni tudtam őt, hogy élek. Innen tudták a szüleim, hogy élek, és visznek hadifogságba. Hát jó 2,5 év telt el, mire újra láthattam őket, és ezt Oroszországba töltöttem el. Borzasztó volt. Uzmány volt az első tábor, kérem szépen, ez Voronyezs alatt 80 km, 100 kilométerre van. Kérem, ott voltak ilyen 50 fokos hidegek akkoriban, szóval rettenetes volt. Nagyon sokat fáztunk, ott szereztem egy írtózatos reumát, ami aztán végig kísért mostanáig. Föllázadtunk, mert erdőre vittek ki bennünket, az egyik kollégánk beszakadt a patakból, lefagyott a lábon, úgyhogy úgy vitték haza, és hát mi is éppen eleget kínlottunk, amikor föllázadtunk, és tábornoki látogatás alkalmával a tábornok elé, és elmondták, hogy generálmajor Pazsalusztó memorandum, és átadtak neki egy memorandumot. Az azt annyit kérdezett csak, ez mind igaz? Azt mondta, tiszti becsület szavamra igaz. Hátrafordult, kiment a táborból, leváltották az egész parancsnokságot, új parancsnokság jött, nem volt szabad dolgoznunk, az élelmünket megjavították. Hát volt úgy, hogy olyan levest kaptunk, hogy néhány szem köles úszkált benne. Hát szóval attól mentünk tönkre. És amellett ugye munkát követeltek.
következő nyáron ketté választották a hadifoglyokat, hadnagytól fölfele, északra mentek, Zászlóstól lefele, délre mentünk. Hát mi jártunk jól, Georgievbe kerültünk, most jutott eszembe a főtábor, ki kellett mennünk egy kolhoz vagy szovhozba, nem tudom melyikbe, és ott 900 tonna krumpli volt elvermelve. A krumplit kellett felbontanunk és autóra rakni. Annyi krumplink volt, amennyit akartunk. Ugye? Olajat 7 grammot kaptunk, 7 dekát kaptunk, cukrot 6 dekát, kenyeret 67 dekát 10 napra. Kérem szépen, mit kaptunk még? Kölest kaptunk 4 dekát, tevehúst kaptunk 7 dekát, és ebből a saját szakácsunk főzött, és aztán bevittek bennünket egy hajnali 2 órakor autóval Kisszabocúba. Kérem, olyan mezőn mentünk keresztül, hogy az autó bűzén keresztül éreztük az ibolya illatot. Lila volt az egész az ibolyától. Na hát megérkeztünk Kisszabocúba, ott megfürödtünk, kérem szépen, voltak ilyen márvány patkák, és azon ilyen fabocskák voltak. A falon voltak csapok, abból vehettünk hideg, meleg vizet, és a bocskából kellett mosakodnunk. Hát igyekeztünk magunkat leöntözni minden, és utána elmentünk moziba. Vittek bennünket, és Rök Marikával láttunk egy filmet. Hát szóval ez megint egy élmény volt. Na aztán visszamentünk a táborba, és várt bennünket a reggeli, az egy liter főzelék. Várt bennünket az ebéd, mert délután értünk vissza, egy fél liter, nem, egy liter leves, és egy fél liter főzelék. Addigra a levesből is főzelék lett. Kérem szépen, hát ez maga már ugye 2,5 liter. Én repetás lettem, levesből is, főzelékből is, az még 1,5 liter. És volt, aki átadta, mert ő nem bírta megenni, még hozzá körülbelül 1 litert. Hát kérem szépen, én ezt mind megettem. Hihetetlen, ugye, hogy ez a gyomor ennyit kibírt. Szögeket hegyeztünk meg lóherreformára. Most egy pontot csináltunk a másik szögnek a végére, és a ponttal ütöttük be a lóherének a 3 kerek, hát hívják el. Vagy rombusz alakra csináltuk, meg ugye a kárót, szívalakot faragtunk a szögből, reszelővel csináltuk. Szóval megcsináltuk mindent, kérem szépen. Igen. Hát ugye, ez egy teljes römikártya. Egy pakli römikártya. Tessék megnézni, ugye, különbözők. Ez egy olyan érték, hogy ezt megfizetni nem tudják most, ha úgy el akarnám adni. Igaz? És ha megnézzük, itt ugye 9, 8, 8, 7, 7, itt van a 10-es, szóval mind megvan, szabályszerűen. Igen. Ez azt hiszem 3 kenyérbe került. Mondtam most valamit? Kérem szépen, egy szeletkenyér, az 20 dekás szelet volt. Azt kaptuk egy alkalommal reggelire, délbe, este. Tehát összesen 67 dekát. Na most kérem szépen, aki egy ilyen szeletkenyeret adott valamiért, az kapott valamit. Hát ez, ennek az anyaga, az 3 kenyér volt. Mert ezt is meg kellett venni, aki ezt valaki elkészítette, ugye? Ezt is meg kellett venni, és ez volt 67 deka kenyér. De ezt megcsinálni ott a Pritchen, az kellett egy kalapácsféle, kellett egy kellettek ezek a szögek, amit nem tudom, hogy mennyiért vettünk meg,
ugye, mert nem mi csináltuk. De nézze meg, itt van ugye a lóhere, amit mondtam, itt egy szög, így 4 szög alakban volt, és a pontokat úgy külön másik szöggel tettük rá. Vagy itt van ugye a treff, nem. Ez a káró, ez a szív, ez a treff, ez pedig a pik. Hát a piket külön egy ilyen kis szöggel tettük oda. És ugyanezzel a szöggel csináltuk, csak kapott egy kis tiftet. És az alakokat. Azt kérem mondom, a barátom festette, illetve rajzolta a ceruzával, én pedig szereztem egy ilyen vésőt, és a vésővel én véstem ki. Kérem, nem nevezem művészetnek, de azért komoly munka volt ez. Úgyhogy ezt szabályszerűen üzletbe is árulták, de azt gyárilag csinálták. Hát mi a hadifogságból utánoztuk őket. 47 júniusában, mint első egészséges tiszti századot hoztak haza bennünket. 500-ra jöttünk haza, Pestre érkeztünk meg. És én Pesten megkerestem a mennyasszonyomat. Írt nekem a hadifogságról, és meg volt a címe. Ott kerestem, és hát az itt nem lakik. Hát mondtam, a lány neve Marosfalvi Böbe. Ja, az lakott itt, az itt most itt lakik a Hagyhébe. De ez nem Marosfalvi Böbe, hanem, hogy hívták, milyen László, azt a híres költőt, Kálnoky László. Ismerős a neve? Eger polgármesterének a fia volt, és már akkor udorolt az én mennyasszonyom, meg az nem akart, de a végén mégis hozzáment feleségül. Bekerültem a sörgyárba, ahol osztrákok nagy 6-8 köbméteres, 10 köbméteres kádakot építettek. Hát ez nekünk annyiból volt jó, hogy volt a plehács, vagy mondjuk egy szakszót, azt kérem úgy nézett ki, hogy itt alul egy ilyen 5 cm-es kerek alja volt, az úgy kiszélesedett ilyen magasra, az azért volt, hogy belemerítették a sörbe, és beletették a hőmérőt. És megnézték, hogy megerjedte már. Na most mi belemerítettük a plehácsot, de nem méricskéltük, hanem beöntöttük egy ilyen bocskába, és abból ittuk a sört. A sörgyárból átkerültem az Orionba, ott televíziós szalagon dolgoztam, csináltuk az AT611-es első nyomtatott áramkörű készüléket. Egy protekcióval jutottam fel Pestre, és mindjárt szereztem egy örökös ellenséget. Tudnék, nekem Fehérváron már 9 forint 20 fillér volt az órabérem. És itt Pesten a szerviz főnöke 8 forint 20 fillért akart adni. Mondom, bocsánatot kérek, én áthelyezéssel jöttem, és az áthelyezéssel hoztam a béralapomat. Én kérem a 920-as. Hát nem akarta megadni, erre szóltam az egyik igazgatónak, aki engem oda le is átvitt, az Orionba ismerkedtünk meg, oda átvitt, kérem szépen, az rádörrentett a munkaügyi osztályra, és rögtön megkaptam. Na de hát a szervizfőnökettől kezdve ellenségem lett. És ebben az ellenséges viszonyban dolgoztam addig, míg a nyugdíjba nem ment. Utána az utódja egy nő lett, az is örökölte az ellenszenvet velem szemben, mert hát ugye a főnökön belepántálta, és a végén aztán mégis onnan mentem nyugdíjba, és attól kezdve én kijártam aranyat mosni. Ez egy új szakma volt, amit megtanultam. És aminek most már mestere lettem. Mert hát találjon valakit, aki nálam sokkal jobban ért az aranymosáshoz. Nem igen találom. Úgy működik, hogy az ember lapátolja rá a homokot, és akkor a szivattyú nyomja a vizet rá, persze, hogy ott a nagykövek nem menjenek ki, és akkor is szépen
megy folyamatosan. Meg hát folyamatosan kéne lapátolni is. És a kaposztóból abból meg Hát a posztóról meg összeszeded utána, mit tudom én, egy fél nap után össze van szedve a posztó, és egy ilyen vödör, ami itt van, ebbe le van mosva. és akkor abból jön. És akkor körülbelül egy ilyen mennyiség. Nem kell hozzá szemüveg, csókolom, az. Persze, hát az hogy ne. Nem lehet azért. Lassan kell. A buxindexet megringatjuk, akkor tőzsde összedől. Idén már lehet, hogy 3000-es bevizomolja, vagy hallom. Ja, úgyhogy úgy néz ki. Jó, szemek úgy néznek ki. Hát ez volt, vagy mit tudom én, egy ilyen 20-30 vödörnyi homok. Kérem, a pad ilyen 10 mm-es deszkákból áll, a deszkák olyan 15 cm szélesek, kell egy bizonyos hézag köztük, egy 1,5 mm, hogy a víz le tudjon folyni. Itt fönt látható ez a négyszög, ez egy rosta. A rosta az külön a fogattyújánál felfogva felemelhető, és az ellenkező oldalon egy zsanér, két zsanér tartja, hogy akörül forduljon. Ebbe rakjuk a felkupacolt sóderanyagot, ami az aranyat tartalmazza. Amint látja, itt van egy kis szivattyú, ez egy benzines szivattyú, egy olyan 200-300 liter percenkénti vízmennyiséget visz, azt ide a végére tesszük, és azzal lacsoljuk a homokot. Annak idején, mikor én elkezdtem, akkor még nem volt ilyen motorom, akkor úgynevezett meringelővel a Dunából meringettem a vizet. Most gondolj el, amíg itt 1 köbmétert lemostam, addig nekem 3 köbméter vizet kellett hozzá merítgetnem. Tehát az 4 köbméter nem gyerekjáték. Most kérem szépen, itt látható a pad. Itt szintén látható, itt én lábakat csináltam neki, feltámasztottam, hogy ferde legyen, és rajta van a posztó, itt kék színű, itt pedig ez az orosz katonaposztóból készült réteg van lefektetve, olyan 20 centi szélesrekkel vágtam, hogy könnyebb legyen mozgatni, ne az egészet kelljen egyszerre mozgatni. A padomnak az eleje egy PVC-vel van leborítva, és a PVC után következik a posztó. Itt lehet látni a padnak az elkészítését. Tehát itt van a PVC, és most rakja fel a posztóját. Alulról kezdi, és mindig, ahogy látni itt, fedi egymást a posztó. Mert máskülönben alá megy, ugye? Mondom, 40 szemet legalább kell tartalmaznia ahhoz, hogy érdemes legyen foglalkozni vele. A 40 szemből lesz körül egy jó fél gramm arany 1 köbméter sóderból. Na most kérem szépen, összekupacoltam, ezt természetesen az ember úgy csinálja, hogy közel a padhoz, és ha meringelővel dolgozik, akkor közel a parthoz, hogy ne kelljen a vizet messzire vinni. Addig mosom, míg látom, hogy az arany is kezd lefele vándorolni. Az lassan megy, egy-egy szem arany megmozdul, és azt az ember észreveszi a posztókon. A padot azt alá kell támasztani, vagy azt ottani vágott ágból csinálom, vagy viszem magammal a tartóját. Egy időben ilyen betonvasat vittem magammal, és azt vertem le a földbe, és arra tettem a padomat. Nagyon jó volt, mert azért a beton könnyen ment bele a földbe, és tartós volt, nem billent el.
Ha túl nagyra állítjuk a padnak a dőlését, akkor ugye az adott szemcse, aranyszemcse fel tud nagyon gyorsulni, és le is tud menni a partról. Vagy ha nagyon egyenesre állítjuk a padot, akkor meg a kísérőközet marad ott, és akkor egy idő után egy vastag réteg adódik rajta. Itt az a lényeg, hogy le tudjon menni a kísérőközet, és ne is legyen túl gyors. Itt a meringelő, itt ez egy konzervdoboz, de ez készülhet mindenből. Készülhet fából, fatörzsből, kivált fatörzsből, aminek az alját befedik egy szintén fából kivágott körre. Úgyhogy lehet abból, én műanyagból csináltam, és az itt látszik. Na hát kérem, ebben a laborban, amint itt látják, lemosom a posztót. Addig mosom, amíg látom, hogy nem maradt rajta semmi. Lemosott anyaghoz higanyt keverek, amit látja, itt tettem bele a higanyt. Hát ennél higannyal nagyon óvatosan kell dolgozni, mert mérgező még a gőze is, -13 foknál párolog. Összegyúrjuk lehetőleg gumikesztyűvel, mert még a bőr is beszívja. Most ez az illető azt nézi, hogy eléggé összegyúrta-e, és utána lemossuk róla a homokot, az agyot, és akkor megkapjuk a tiszta higanyt, illetve nem tiszta higany, az arany benne és rajta van. Ezt a aranyat innen ön le nem tudja vakarni, le nem tudja szedni. Itt látszik, hogy ez a higany mennyiség egy csomó aranyat tartalmaz, mert megbillentem a tálat egy kicsit, akkor a higany elfolyik, ahol sok az arany, az ott marad. Erre mondják, hogy farka van a higanynak. Most kérem szépen ezt a higanyt egy ilyen zacskóba töltöm, ez lehet kérem szépen a szarvasbőrtől kezdve az anginig, ez angina, ahogy látom, beletöltöm és elkezdem csavarni. Ha a higanyt kimostuk, akkor beletettük egy levesmerőkanálba, ezüstcipóknak hívják, na, ezek itt ezüstcipók, ez itt ezüstös, mert a higany ugye megfogja az aranyat. Most ezt kell kiégetni, ez egy égető kanál, és amikor kiég, akkor lesz ilyen aranyszínű. Ebből az higany teljes mértékben elpárolog, és csak az a szennyeződés marad benne, homok vagy egyéb, amit nem tudtam belőle kiszűrni. Kérem szépen, amióta csináltam. Már látja, már nem tudom, hogy csináltam az utóbbi időben. Kérem szépen, én színtiszta aranyat nyertem ki. Nem tudom. Elfelejtem. Nem, ez ezzel a betegségemmel jár együtt. Ezek az aranycipók, amiket kimostam a Dunából, és itt ez a 3, az aranypor, amit így természetesen natur mostam ki. Ez színtiszta aranypor, ez 24 karátos aranypor. Ez itt lehet körülbelül egy olyan 100-120 g arany. Ez maga 60 g itt. Nem fogja látni az ujján. De, ott van. Lehet, hogy idén csillámpala. Az biztos, hogy nem. Vagy pedig a pillámcsalat. A csillámpala az itt úszna a homok tetején. Ez meg se akar mozdulni. Az a lényege arany, az 1935, iszonyatosan nehéz a tömege, és az ott van lent. Úgyhogy mert ez a sima sárga homok, akkor van a vörös gránit, ez a színtiszta vaspor, az már 7,8. Rá kell lapátolni? És azért, ott vannak izék,
gyakorló padok. Ja, ezek a profi padok? Ez már nem profi, ez már muzeális darab, mert azt mondtam, hogy ez az utolsó útja. A csárda ebből összejött? Csárda? Csárda alatt van a legtutibb anyag, el kell bontani a csárdát. Azt hittem, hogy a csárda ebből jött össze. Ja, nem az enyém a csárda. Nem, az... Nem a magáé? Mindjárt, ne. Akkor még lapátoljon egy kicsit. Gondolj el, hogy mit kellett ahhoz dolgozni. 6 méterre fölfelé és 25 méter hosszan letolni róla azt a 10 cm arany nélküli anyagot, és alul még feldolgozni ugyanilyen területen azt az 5 cm vastag aranyhomokot. Jó, hogy dúsan termett, nekem akkor valami 8 g arany termett az 5 nap alatt, de óriási munka volt. Óriási munka volt. Én nekiestem föntről a lapáttal 10 cm-en vastagon toltam lefelé, és mindig görgettem lefele magam elől be a Dunába a fölösleges anyagot. Sose felejtem el. Igen, a vörös gránit, amit itt lehet is látni egyébként a parton, de az azon múlik, hogy nem 2 héttel azelőtt már valaki kimosta. Igen. Onnantól kezdve ez lehet akármilyen gyakorlott szem, az... De ha nem járt ott senki, ez egy Na most arra vannak utaló nyomok, hogy járt-e ott valaki vagy nem. Szóval ha látjuk, hogy van utaló nyom, akkor azért lapáton meg szoktuk nézni, hogy melyik az a rész, ahol esetleg még érdemes, mert nem biztos, hogy azt az adott partszakaszt teljesen átol. Így már érdekesebb egy picit. Hogy az aranyót! Tudtam, hogy itt vagytok. Jöttetek aranyért. Ekkorák a dunai aranyszemek. Most már megnyugodtál? Egy ilyen lánc kijön belőle. Hát ő tavaly nálam tanult mosni. Csak nem árulta el még. Délegyházán volt egy nagy ilyen választó bánya, ahol a sódert méret szerint szétválasztották, és hatalmas tavakat mostak ki, úgyhogy kitermelték belőle a sódert. És mi azt megvizsgáltuk, és bizony volt benne arany. Hát elkezdtünk oda kijárni, kérem szépen, eleinte többször úgy naponta kimentünk, és paddal próbáltuk mosni, de nagyon nem volt termelékeny, mert túl sok volt a homok, és nagyon kevés az arany. Aztán rájöttünk, hogy mit lehet csinálni. Hát, kérem szépen, itt 4 ilyen 400 méteres szalag volt, amelyik hozta a sódert a hajótól, amelyik kitermelte a tóból. És 400 méterenként ez a szalag visszafordult. És ahol visszafordult, ott lemosták, lekaparták, és utána lemosták. Most ez, amit lekapartak és lemostak, egy ilyen hevederbe folyt rá, és a heveder elvezette, ott még rátettek egy ilyen 50 cm-es betoncsövet, 5 méter hosszú, és azzal vezették el mennél messzebbre, hogy mennél tovább tudják működtetni. Kérem szépen, ahol a szalagról lecsurgott a víz, ott a hevederre rátettük a posztóinkat. És ott hagytuk egy hétig. Egy hét múlva kimentünk, leszettük, és 3 g arany volt rajta. Ezt csináltuk, volt 3 ilyen hely, ahová ki lehetett rakni, és volt egy negyedik, maga a cső, amelyikben ugyan ilyen 50 centi széles posztókat nem tudtunk berakni, csak ilyen 20 cm széles, de azt egymásba kapcsoltuk, és 5 méter hosszan beletettük a csőbe. És egyik héten a hevederből, máskor a csőből vettük ki. Így minden héten megvolt mindegyikünknek a 3 g arany. Ezt csináltuk egészen 92-től 98-ig, de hát ugye az emberek gonoszak jöttek és ellopták a posztonkat. Ami ott a tányér aljában van, azok a, mert a többi az ilyen kísérő, ugye ez a... Mikor lesz ebből rög? Rög. Hát még kéne hozzá még 4-5-ször ennyi, és akkor már ilyen mák szemről lehetne beszélni. És közben jött a feleségem betegsége, abba hagytam az aranymosást. Nem sokat jártam ki, pláne most az utóbbi időben, és hogy beteg is voltam, nem sokat jártam már ki.
Ez a nyári volt az utolsó, és ha legközelebb megyek, akkor már nem dolgozni megyek, csak azért megyek ki, hogy megnézzem. Már nem megy a munka. 82 év az 82 év. Ó, ide néz. Kicsi sok. Használom. Még egy picit. Picit. Egyik este elaludtam, és arra ébredtem éjjel 12-kor, hogy felettem a fa tetején egy facsirta, vagy fülemüle, vagy mit tudom én, milyen madár, itt dalolt, trillázott. Elkezdett trillázni. Csodálatos volt. Sajnálom, hogy nem volt még akkor olyan készülékem, amivel a hangot felvehettem volna. Kérem szépen, hajnali 3:30 hallgattam. Egyfolytában. Kérem, 4-5 másodperc maradt ki egy-egy trillánál. És soha egy ugyanolyan trillát nem hallottam tőle. Hát az egy olyan élmény volt, kérem szépen, hogy ezt soha el nem felejtem. Aztán a másik dolog, azok a csillagos egek, amiket én ott láttam, sehol máshol nem. Itt se, ha kimegyek a határba, itt sem látok olyan csillagos eget, mint ott. Ott olyan tiszta volt az ég, hogy millió számra. A göncöl csillagtól kezdve a különböző ilyen alakzatokig minden megvolt, amit lehetett, amit az erdő nem takart el. És hát én ott aludtam a kocsiba, ugye, kérem szépen. A másik szobában van a heverőm, abban van egy ilyen 5 centis laticel, ami valamikor egy ilyen kempingágyon volt. Azt kivittem magammal, összegöngyölve, kocsiba kiterítettem, üléseket lehajtottam, kérem, az ablakokra függönyt vartam, hogy szúnyogok ne jöjjenek be. Én olyan jókat aludtam ott kint, hogy ez nem igaz. Aztán van egy 2 kilós gázpalackom, ahhoz van egy kis tányér, amit bele lehet csavarni, és abban főztem, abban melegítettem az ételt. Volt egy ilyen 40 literes hűtőszekrényem, amelyik gázpalackon működött. Megfőztem itthon az ételt, műanyag edényekbe kivittem, ott feltettem melegedni, úgyhogy melegkosztot ettem. A lényeg az a sok élmény, amit ezzel kapcsolatban szereztem, és amit soha el nem felejthetek. Azok az emberek, akiket megismertem ott kint, és ennek következtében, a könyvnek a következtében az országban szerte szét, kérem szépen, az egy örök érték. Élmény, amikor kérem szépen, nem tudom, hogy itt lehet látni ezt a csíkot. Látja ezen a képen ezt a csíkot? Igen. Az aranycsík. Vastagon, 1 centiméter vastagon kirakódott az arany. Jöttek a kenusok, kajakosok, kikötöttek a parton, körülfogtak bennünket. A délegyházi tavaknál jöttek a nudisták, például szépen nézni az aranyat, ahogy mossuk kifelé. Az őzek, szarvasok ott jártak le a kocsink mellett a Dunapartra, fürödni, meg vizet inni. És ezt mi a kocsiból ugye néztük, mert hát az nem zavarta őket. Aztán később már az sem volt. Az erőművel elmentek onnan az állatok, és üres lett az erdő. Kérem szépen, mikor kezdtem kijárni, arra kellett vigyázzak a kocsimmal, hogy a fácánokat, meg a foglyokat el ne gázoljam. Annyi volt. És ott szaladgáltak a kocsi előtt. Úgyhogy
soha nem ütöttem el egyet sem, és nem hoztam haza zsákmánynak, kérem szépen, és végtelenül sajnálom, hogy eltűntek. De azok onnan teljesen eltűntek, egy darab nem maradt. Most láttam legutóbb egy szál fiatal őzikét, őzgidet, nagyon messze, és nagyon örülnék, ha visszatérnének oda, de nem tudom, hogy lesz-e belőle valami, mert az erdő maga is pusztul. Kérem, ezek a tavaszi áradások, ennek a visszafogott víznek a következtében, ami hirtelen megindul föntről milyen tavak azok a csehszlovák víztározva. Nem lényeges, hogy milyen nevek már nehezen jutnak eszembe. Kérem szépen, ha azt a tavaszi áradás, akkor megnyitják, olyan áradás jön le, hogy a partot szaggatja, a fákat dönti be. Kérem, azóta körülbelül 10 méterrel kijebb van a Duna partja, mint ahogy volt. Szélesedik. És ez a sok föld, az belemegy oda. És egyre lehetetlenebbé válik az aranymosás.